Fülemüle Arany János után szabadon színpadra dolgozta Rónai Csabáné. Felkészül Somogyárdi Nyugdíjas Egyesület a nótacsokra. Itt akarom a tyúkja nyakát. Redöntöm a kéményet. Még hogy az én kéményem. Nasza. Még hogy az én kéményem. Arra kérem, látni. Nézzék emberek, ezek már megint veszekednek. Vannak idő, gyászos idő! Megárogja azt, hogy nem látod, ezek nem igen jó barátok. Hát nem igen jó barátok. Pedig jó ember ez a Péter. Nem kéne őt mindig bántani. Lássák most is ez az Isten verése bántani. Hadd üssék egymást! Állandóan veszekednek, mindig a bíróságot járják. Nem igaz! De igaz. Adok én neked! Jaj! Valahol a Tisza háton élt egy gazda pálbarátom. Hát nem az! Nem én a másikat. Á, megvan! Péter uram annak a tőszomszédja, és rossz szól a rövid példa. Édesanyám, az ott eltölte a kártyát. Tudja megnevelni, kihöki az udvarra, ott kész. Nem baj, gyermekem, majd veszek én neked a vásárba. Még hogy vesz neki, hiszen a kenyeret is sajnálja tőle. Nézzétek, milyen gába szegény. Még hogy az enyém, a tiéd tette Isten verése. Tanítanád inkább, hogy ne törje el más játékát. Péter gyaryabre, egyen meg a rossz fele. Jaj, de okos, munkát csak gyermekem. Egyen Csúszod már vissza, te élhetetlen. Poli gyaryabre, hiányzik a kell. Majd adok én neked, utáljuk vasillát. Történt pedig egy vasárnap, hogy fent írt Fülemüle. A ködös gajra ül-e. Mondom én, épp a ködös gajra ül-e. Fülemüle. Jövök már, jövök. Az embert még pihenni se hagyja. No, itt vagyok, mi kell? Jaj, Uram Istenem, de szépen szól az én madarom. Meg sose tudja megtanulni. Jaj, de szépen szól. A madárka. Hát én bizony az árnyéka, már még olyat mondok, hogy még az. Hát kié? Mikor az én fámra szállod? De az én portámon zenged, hogy illatni a pütykát? Még hogy a tiéd? Ugye kis madaram? Csak nekem zenged. Hát a maga portáján csak magának zengek. De az ága én hozzám hajlik, így a püttyűságra világ. Igaz, nem? Még maga se hús se volt, mikor az én őseim már itt jártak Árpád apánkkal. Akkor hogy illatnék engem? De annyi napig. Az enyém! Aztán, az a tiád. Én aztán nem hagynám. Megint eltér! Nem tesz így talán. Jaj, segítség! Most nem követve rámegyek a bírósági létszert, mert nem hagyom az ősült. Tér előre! Adnál, menjen csak, hát az én is azt leszem. Fölmegyek ki még a királyhoz is, mint hogy elmondja tarlomni át az illat. Húzva neki egyet. Bíró uram! Adjon Isten! Jöttem volna panaszkodni. Panaszkodni? Mi az már megint? No, mondjatán!
Tudja, bíró úr, van nekem egy kertem. Azt állott a szomszéd szélibe, egy fa, azt. Aj, milyen fa volt? Már nem mindegy ám. Nem, hát, nagy fa volt az, nagy. Hát nem azt kérdeztem, hogy mekkora a fajtáját. Már nem mindegy ám. Nem, hát, diófa volt az, bíró uram, diófa. Azt rászállott egy kis madár, egy kis fülemüle. Enyém a diófa, így a fütt is engem illet. Nehéz ügy, nehéz. Azt jól mondja, bíró uram, nehéz, nehéz. Az nehéz. De kent most a füttyöt, vagy a verésőt panaszolni. Már nem mindegy ám. Nem, a varést a fele bánja, de a fütt az egész más, mert az az ősi diófarmű. Hogy jön ahhoz egy ilyen jött ment? Aha, így már egészen más a helyzet. Hát más. Na, aztán nem lehetne, hogy a fütt engem illetne meg? Lehetni? Éppen lehetne. Bíró uram. Jogúszatármés az idén, ugye? Hát, az jó volt, bíró uram, jó. Meg disznót is vágott kánt, ugye? Vágtam hát 3 is. Meg akadna egy kis buzácska, lisztecske is. Akadna. De nem lehetne, hogy az igazság mérlegét velén billantani? Hát lehetni, éppen lehetne. Igyekezzen hát, mert drága a bíró idejes, nem igazán bere? Drága, drága. Drága? Adok egy kis pénzt. Drága? Igyekezzen hát, mert drága. Drága bíró úr ideje, azt jól mondja. De aztán remélhetek-e valamit, bíró uram? Remélni? Remélni azt lehet. Ezt ide tettem. Ide tettem. Azt mégis hát remélhetek-e valamicskét? Remélni azt lehet. Menjen hát kán dolgára. Menjen. Mit mondott a bíróság? Bepanaszoltam mindent. Azt jól tettem. Igaza van. Fát, Fát, madarat, madarat, verés, verés. pénzt is adtam. Azt is jól tettem. Hát így kell csinálni. Én fogom nyerni a pert. Jó van. Mit fogsz te nyerni, te szégyöntelen? Adjon Isten jó napot, bíró uram. Aj, akár most a füttyűtőt felpanaszolni? De azt honnan tudja a bíró uram? Hát már a bíróság az mindent tud, mindent lát. Akkor azt is tudja, hogy nekem van igaza. Mert az Isten és ember látja, nem igazán bőrök, hát maguk is látták. Én megyek, amin még a királyhoz is téten csúszva. No, pál uram, muszáj ám az ut az igazság. Kendet még az is tudja, hogy verekedett is. Az nem én voltam, Péter volt az. Csak így akart engem bemártani. Én csak a puszta igazságom akartam. Elég ebből, lecsukatom, és ehet száraz kenyeret, hideg vízzel. Jaj, bíró uram, a dáristomba akar engem csukatni, hát könyörüljön már meg rajtam. No, álljon fel, Kánd, azt mondja. Tudna valamit áldozni az ügy érdekében? Hát áldozni meg gyónni is szoktam én, bíró uram. Lecsukatom. Nem így gondoltam én, bíró uram, csak úgy mondtam. Helyében játszik, Kánd, no. Öreg vagyok, ezt a tiszta tecsegek mindent. Mit kellene, hogy tegyek? Hát, tegyen valamit az igazság mérlegében. Hát teszem már, hogy ne tönnék, bíró uram. Aztán mondja csak a pittyet illetően lehetne valamit csinálni. Micsoda?
Nem így gondoltam, bíró uram, hanem így. Maradjon minden. Így már éppen lehet. Menjen dolgára. Aztán remélhetek ide. Remélni? Hát azt lehet. Csak menjen. Hallasson, köszönöm, bíró úr, köszönöm. Jaj. Ezeket jó megfejtem. Jancsi fiam, gyere csak. Jövök, bíró uram. Azt a jó kifundáltakán. De hogy tesz most igazságot tettejük között? Hely, ne is te szórod a magas politikába. Inkább hozz ide az a törvénykönyvet. Hívd őket össze. No, lódulj már. Megyek már, hozom. Hé, emberek, ide, jöjjenek szaporán. Bíró uram törvénytől. Vajon ki időz? Nem tudom, Juliskám, addig állandóan az ősi kütyén vezekeznek. No, emberek. Hát által böngésztem itt ezt a Karpos Julist. Édesanyám, ki az a korpás? Elhallgasd a gyerek, nem látod, hogy zavarod a bíró urat? Azt megtanáltam itt tenni, hogy miszerint a 36. bekezdés második paragrafusa alapján azt mondja, az áll, hogy aki a fa, azt illeti, annak minden termése java. Így tehát a fügy, te uramé, lehetne, de mivel a szomszédba is átnyúlik egy ága, az 52. második bekezdése alapján az áll, hogy a szomszédot illeti. Éljen a bíró úr! Ugye megmondtam, hogy győz az igazság? Lehetne, de az igazságot a maga pucérságában nem lehet föltárni. Édesanyám, pucér lett a Juli. Elhallgass te kölyök! Meg hogy beraketták is. Az igaz, adtunk is, meg kaptunk is. Így hát az igazságot sem lehet keresni. Az már igaz? Igaz. És a fügy? És a fügy? És a fügy? A függyöt illetően példás ítéletet statuálok. Statuálunk, Brehe. Ha innen nézem, nekem fütyöl. Neki fügyöl. Ha innen nézem, akkor is nekem fütyöl. Akkor is neki. Elmehetnek, dolgukra kentek, elmehetnek. Hogy elmehetnek? És az ősi fügy? Miféle eljárás ez? Akkor hát ki a fügy? Senki. A bíró úré. Felháborító, alávalóság. Menjenek, dolgukra. Hallották emberek? Nincs itt semmi keresnivaló. Oszoljanak. Nincs itt látnivaló. Milyen szép dolog, ugye, hogy ma már nem történik ilyen lárma. Nem igaz, emberek? Minden szép és jó, a jó szomszédok ma már nem lármáznak. Akkor is nekem van igazam. Miben van igazam? Te, szégyentalán, megütött csaptát, kérjenek ide! Testvérek, ezek mi? Összeférnek. Fele barát. Mindig barát. Semmiségé betörölni. Vagy egymást megélni. Korán sem akarja. Köszönjük szépen a bárdíjaknak ezt a jó kis viaskodó jelenetet. Most következik Somogyjádi Nyugdíjas Egyesülettől Tabi Miklósné és Csafóné Horváth Rózsa népdalokat énekelnek. Felkészül a Hetesi Nyugdíjas Egyesület énekkara. A
beszélünk, jó kívánságainkat elmondjuk most még. Adjon Isten minden jót, jobb időt, mint tavaly volt. Annyi csirkéje, zsibája legyen kánteknek, mint égen a csillag, földön a viszály. Olyan hosszú kóvászok legyen, mint a Mérőnyi utca. Az egyiket itt én rágom, a másikat meg a barát. Adjon Isten bort, buzát, borocot, istálóval meg sok barmot. A falunénknek minden jót, vénasszonyoknak, gondoló, tekerekbe kereket, bölcsőbe gyerekek, csutorádnak feneket, a jövőre eljövünk, ihassunk már eleget. Köszönjük szépen a várdaiaknak ezt a szép táncot.
Most következik a Kaposfői Nyugdíjas Klubtól Miklai Istvánné magyar nótákat énekel. Felkészült Csombárdi Nyugdíjas Klub.